Na, sziasztok! Köszöntelek benneteket újra itt egy újabb videóval érkeztem ma nektek. Ma főzni fogok, és valami kaját fogok most összeütni ebben a kis rövid videóban. Nem terveztem túl hosszú videót, de már annyiszor írtátok nekem kommentbe, hogy csináljak nektek főzős videót, ezért úgy döntöttem, így a háttérben, amit itt látok, ez most mosott cucc, most mostam nem olyan régen, meg minden, és akkor kiterítettem ide a balkora. Amúgy most kijöttem ide a balkora, meg képzeljétek el, hogy olyan szuper idő van kint, itt nálunk most ilyen 15 és 17 fok között változik a hőmérséklet, nagyon-nagyon szép idő van. Most kezd most már befele borulni, mert itt is mondja már délutántól az esőt, meg minden. Nagyon kár, mert ha nagyon szépen sütne a nap, akkor szerintem biztos, hogy lenne egy 20 fok, és már biztos, hogy elmentem volna kirándulni, de sajnos most, mivel máma már mondja, az esőt itt nálunk is estefele, úgyhogy nem megyek sajnos sehova, ezért úgy döntöttem, hogy csinálok nektek egy főzős videót, mert nagyon sokan kértétek és kéritek, hogy csináljak nektek ilyen főzős videót. Most ma délután egy nagyon jó kis főzős videót terveztem nektek, és hát spagettit fogok csinálni dióval, diós spagettit fogok csinálni, amit csináltam már régebben is nektek, és most ezt fogom nektek elkészíteni ebben a videóban, de nem lesz túl hosszú a videó. Körülbelül 5-6-7 percesre gondoltam, de meglátjuk. Mindegyiket megpróbálom nektek felvetíteni, lejátszani, vagyis felvenni nektek, meg minden. Amúgy most megmondom nektek őszintén, ettől a videózástól, meg live-ozástól nagyon-nagyon elmaradtam, és hogyha egy kis bakit találtok a videómban, vagy a live-ok, vagy a videókban, akkor ne haragudjatok, mert már nagyon elszoktam a videózástól, a live-ozástól, már nem annyira egyszerű ez nekem, meg minden, úgyhogy tartsatok velem! Na, sziasztok ismét! Na, most megmutatom nektek, hogy milyen spagettiből fogom csinálni, ebből a spagettiből fogom csinálni a diós spagettit, és hozzáteszem, hogy ilyen diót vettem a Pennybe, ilyen darált dió, hála Istennek nem nekem kell daráljam a diót, két ilyen csomaggal vettem, le van darálva, amúgy le van, látjátok, most is le van szigyilálva, most bontottam föl, csak gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy rendes darált dióból fogom csinálni a spagettit, és majd miután megfőtt, közben majd mutatom nektek a spagettit is, hogy miután majd oda teszem és megfőzöm, meg minden, akkor majd a teljes készletet fogom majd nektek majd mutatni. Na most tettem oda a vizet főni, tettem bele 2 kis puppos kanál sót, amúgy ez úgyis el fog, hogy is mondjákolni, el fog párologni benne a sótartalom. Most oda tettem a vizet, hamarosan bemutatom majd nektek, amikor már oda tettem a spagettit majd főni, azt is be fogom nektek majd mutatni. Na, jelenleg most így áll a helyzet. Oda tettem a spagettit főni, most körülbelül olyan 10 perc, 8 percig kell főjön a spagetti. Most jelenleg így pakoltam bele, mert nagyon sokat tettem bele ebbe a lábosba. Most egy egész spagettit, vagyis egy fél kilós spagettit főzök meg a dióval, mert nagyon sok dió lesz. Úgyhogy most ez a kaja nekem körülbelül olyan, olyan max. 3-4-5 napig elég lesz. Így pakoltam bele, mert nagyon sok lett, és majd úgy is össze fog ezt főni, mert most már fő a víz, mint ahogy láthatjátok, hogy gőzölget. Most már lassan
megfő a spagetti, és miután meg van főve, leszűrve megmutatom nektek, és majd miután rátettem a diót, elkészül, azt is be fogom majd nektek mutatni. Na, itt van jelenleg a spagetti, most már elkészült, meg van főve, meg minden, úgyhogy most jön, hogy szépen fogjuk és leszűrjük. Na, most jelenleg itt van a szűrőben, most szűröm le a laskát, és utána pedig teszem rá a diót, és azt is bemutatom nektek. Na, sziasztok gyerekek! Na, elkészítettem az zét, a diós laskát, egy ilyen nagy lábassal lett, én már meg is kóstoltam, nagyon finom. Hát gyerekek, 2 ilyen csomag ment rá. 2 ilyen csomag dió ment rá. Nem volt az a túlságosan olcsó, de hát, hogy az ember egy kicsit finomat akar enni, akkor muszáj. Úgyhogy ennyi volt ez a kis főzős videó, remélem, hogy tetszett nektek, amit bemutattam. Igaz, hogy már a YouTube csatornámon, meg az Instagramon is volt már ebből a kajás videóból, ebből a diós laskából, vagy diós spagettiből ki hogyan csinálja, már volt egyszer, vagy 2-szer, már nem tudom pontosan, azt hiszem egyszer volt már belőle kirakva a YouTube csatornámra. Mitől láthatjátok, még nem kavartam össze teljesen, még van még egy olyan hely, ahol még nem vette be a dió, mint ahogy láthatjátok itt is, hogy itt még nem vette be teljesen a dió. Úgyhogy hagyom, hogy most egy kicsit a makaróni vagy a spagettinkába, hogy magába szívja, és utána pedig állok én is neki egy kicsit ebédelni, pihenek, utána pedig nem tudom, hogy még mi lesz utána. Úgyhogy én nagyon szép hétvégét kívánok nektek. Jó étvágyat az ebédhez, remélem, hogy meghoztam ezzel a finom étellel, amit a Jóistennek köszönhetünk minden egyes nap, hogy kirendelő a mindennapi kis ételt az asztalunkra. Remélem, hogy meghoztam ezzel az étvágyatokat. Jó étvágyat kívánok nektek az ebédhez, bármit főztök, bármit esztek, jó étvágyat kívánok nektek hozzá. Vigyázzatok magatokra, szép hétvégét kívánok nektek, és hogyha nálatok, még nálunk most jelenleg nagyon el van borulva, esőre áll, ja, de ha nálatok jó idő van, akkor menjetek ki a természetbe, élvezzétek ki még a mai szép napot, mert sajnos hónaptól már nagyon elromlik az idő, megint sajnos. Úgyhogy szép hétvégét kívánok nektek, vigyázzatok magatokra, és nem tudom pontosan, hogy mikor fogok majd még jönni főzős videóval. Amikor majd lesz megint egy olyan újdonság, amit szeretnék majd elkészíteni nektek, akkor majd el fogom készíteni, és akkor azt majd ismét be fogom majd nektek mutatni. Úgyhogy szép hétvégét kívánok nektek, vigyázzatok magatokra, és majd április 1-én majd találkozunk, majd egy live-val, majd estefele, és akkor majd tudunk majd beszélgetni élőadásban is, itt az Instagramon. Na, puszilak benneteket, sziasztok!